Egyszer volt, hol nem volt, messze-messze földön volt, árkon, bokron keresztül hetet hét országon túl, még az operenciás tengeren is túl, ott az üveghegyeknek a tövén, ahol a kurta farkú malac túl, azokba a régi-régi szép időkbe, amikor a lovakra szárnyak nőttek, a bolhákra patkót húztak, a méhecskék vederre hordták a virágport, a pillangók esténként táskával jártak vásárolni. Igen. Abba a világba volt egyszer egy falu. Abba a faluba lakott egy ember, amelyiknek volt 3 fia. Annak a királyságnak táltos és varázsló királya volt. Olyan nagy képessége volt, hogy messze földön híre járt, hogy akárkivé át tudott változni, amikor akart. És egyszer az öreg azt mondja a 3 fiának, hogy na drága fiaim, immár felnőttetek, 16 esztendősök vagytok. Ideje lenne elmenni valamit szolgálni, szerencsét próbálni a világba. Na, azzal elbúcsúztak az apjuktól, hamuba sült pogácsát tettek a tarisznyába, elindultak szépen, mentek, mendegéltek. Ugyanabba az időben a tártos király meggondolta, próbára kellett tegye a népet, nézze meg, hogy melyiknek tisztas, melyiknek nem tiszta a lelkes, bár legalább egy pár legényt tegyen próbára. Elindult, és mikor oda közeledett a 3 legényhez, megérintette magát a varázsbottyával, s úgy nézett ki, mintha ő is egy öreg, egyszerű, szegény, kódus ember volna. No, hova mentek legények, agyonisten jó napot? Hát, agyonisten jó napot, öregapám, mi megjünk, elindultunk szerencsét próbálni. És hát jöhetek-e veletek? Hát jöhet, nagyapám, hogy ne jöjjön nyugodtan. No, mentek, mendegéltek együtt. És egyszer csak odaértek egy helyre, egy gyönyörű szép mező, tiszta, gyönyörű galagonya bokor volt. Azt mondja az egyik legény, hogy hely, ha itt a galagonya bokrok, inkább szőlőtövek lennének. Szőlőfürtök lennének, s én lennék a szőlőnek a gazdája. Milyen jó lenne az nekem, akár milyen szegény embernek, aki errefelé jár, én tiszta ingyen adnék egy fürt szőlőt. Nos, a király azt mondja, jó van, fiam, ez a te kívánságod, úgy tudd meg, én vagyok a tátos király. Megérintette a pálcájával a galagonyabokrokat, az egészből gyönyörű szőlőkert lett. Megérintette a legényt, hát tetőtől talpig fel volt öltöztetve, tiszta új gúnyába, új csizmába, új köntös, új mundér, új kalap, minden. Na fiam, ez a szőlő mostantól fogva a tiéd. Vigyázz rá, és gazdálkodj rendesen, s emberségesen. Azzal a másik 2 legénnyel elindultak tovább. Mennek tovább, és azt mondja egyszer az egyik legény, meglát egy mezőbe csomó kicsi kövecskét. Azt mondja, jaj, felséges királyom, milyen jó lenne, ha ez a mező a kövek helyett birkákból lenne, és a birkáknak én volnék a gazdája. Minden szegény ember, aki errefelé jár, én bizadnék neki egy kicsi báránkát ingyen. Na fiam, ez a te kívánságod, én megadom neked, azt mondja a király. Azt a varázspálcával megérintette a köveket, és az egészből juhocskák lettek. Birkák, kecskék, kosok, túlkok, mindenfélék. Na, megérintette a legény tetőtől talpig fel volt öltözve tiszta újba. Na fiam, ez mostantól fogva a te birkanyájad. Vigyázz rájuk, gazdálkodj emberségesen vele. És a 3. legénykével elindultak, szépen mentek tovább, arrább lefele. Mentek a Duna partja fele. És hát, amikor odaérnek a Dunához, látták, hogy van egy csónak, úgy mondták régen Baladik, és azt mondja a legényke, hogy hely, ha itten révész volnék, a révész ugye az az ember, aki viszi át az embereket a Dunán a csónakkal, a ladikkal. Innen oda. Innen oda, onnan ide. Ha én révész volnék, én tiszta ingyen elvinnék mindenkit. Mert azért mondta a legényke, mert tudta, hogy a révész munkával jár egy kicsi ház, s egy darab föld, amit neki ad a király. És ő azt mondta, hogy abból megélne becsületesen, tisztességesen, nem kéne neki pénzt vegyen az emberektől. Na, megtetszett a királynak, azt mondja, jól van, fiam, mostantól fogva itten te vagy a révész, a házikos, a föld a tiéd. Gyere, vigyel át a Dunán, aztán majd még találkozunk. Azzal a király szépen fogta magát,
Ezt a legényt is felöltöztette szépen, odaadta neki a házat s a földet, s ő elment az ödogára vissza a kastélyához. Múlt az idő, eltelt 1 év, 2, 3. Egyszer gondolta a király, próbára teszi a legényeket. Egyet gondolt, 2 mondott, megfordult, kiment a kapun, és megint úgy nézett ki, magára érintette a varázsbotot, úgy nézett ki, mint egy öreg koldus, amelyik járja a tájat, de nem hasonlított ahhoz, ahogy kinézett évekkel azelőtt. Elment egyszer az első legényhez, amelyiknek a galagónya bokrokból szőlőkörtet csinált. Azt mondja neki, jaj, milyen szép szőlőid vannak, te legény. Hát ugye adhatnál nekem is egy fürtöt, olyan gyönyörű termés lesz az idén. A legény nem ismerte fel, rossz lelkű lett a nagy gazdagságtól. Egy pálcát megfogott, az öreg királynak a kezét megütötte. Még mit nem, egy fikasznyit sem, hát én ha mindenkinek adok egy fürt szőlőt, nekem mi marad? Azzal a király megmutatta, hogy ki ő igazából. Megszítta a legény. Gonosz lelke volt, azt mondta neki, ezért most kővé változtatja. Szépen megérintette a pálcával, a varázsbottal a szőlőket, egyből galagónya bokrok lettek megint. De a galagónya is finom. De az nem annyit ér, mint a szőlő. S a legényt megérintette, s a legény egyből eltűnt. Semmi se lett belőle. Azzal ment tovább az öreg király, megint más kinézette, hogy ne ismerjék fel, hogy ki az. Elment a második legénykéhez, amelyik legénynek a kövekből birkanyájat adott. Meg voltak nőve, meg voltak szaporodva birkák. Voltak még kicsik is? Sok kicsi jócska, sok kicsi bárányka lett. Oda ment a legényhez, mondja neki, hát milyen szép birkanyájad van, te legény. Hát ugyan egy kicsi jócskát adhatnál nekem is, amennyi van neked. De a legény ennek is megkeményedett a szíva gazdagság miatt. Elhitte magát. Azt mondta az öreg királynak, még mit nem, egy darabot sem. Ha én mindenkinek adnék egy jócskát, nekem mi maradna? Na, azzal megharagudott a király erre is. Vette a varázsbotot, a legényt is kövé dermesztette büntetésből, és az egész birkanyáj egyből kövekké változott. Legénnyel Legénnyel együtt. És azzal fogta magát, s elment tovább a harmadik legényt is tegye próbára. Hát amikor odaért a Duna parthoz, elkezdett kiabálni. Révész, gyere, vigyél át a Dunán! S hát, senki sehol. És megint kiabált egyet. Révész, gyere, vigyél át a Dunán! Senki sehol. Na, gondolta a király, ez még be se tartsa szavát. Nem is akar átjönni. És hát, még egyet kiáltott, gondolja, legyen biztos legalább 3-szor, azt mondják, a harmadik az Isten igaza. Révész, gyere, vigyél át a Dunán! És hát megjelent a legényke, jött gyorsan a csónakkal, és azt mondja, uram, meg ne haragudjon, az az igazság, hogy hallottam, hogy kiabál, csak éppen kicsi fiam született, és kellett segítkezzek, mert akkoriban úgy volt, hogy az asszony otthon szült, és a férje segítkezett a bábasszonynak. Na, azt mondja, itt van egy aranypénz azért, hogy átvigyél engem a Dunán. Nem látszott, hogy ő a király. Próbára tette a legényt, hogy vajon elveszi a pénzt, és azt mondja a legény az embernek, öregapám, meg ne haragudjon, én a pénzét nem veszem el, mert a mi jó királyunknak én megígértem, hogy én, ha megkapom ezt a révész munkát, én a csónakkal mindenkit ingyen átviszek. És na, abban a pillanatban a király megmutatta magát, hogy ő az látta, hogy milyen becsületes a legény. Na fiam, azt mondja, te kiálltad a próbát, gyere szépen a kicsi gyermekedet megáldom, tártasok áldásával, hogy okos, erős, életerős, talpras egy gyermek legyen. Szépen bement a házikóba, megáldotta a legénykét. Azt mondta az apjának, hogy úgy vett tudomásul, hogy ettől fogva ez a legény úgy fog nőni, hogy egy nap annyit fog nőni, mi más egy hét alatt. Egy hét alatt annyit fog nőni, mi más egy hónap alatt. És egy hónap alatt annyit fog nőni, mi más egy év alatt. Mikor a legénykét 7 éves lesz, még egyszer errefele jövök én. Azzal elbúcsúztak a királytól, megköszönték a királynak az áldást. Kicsi bleble volt még Éj. a gyermek. A gyermek nőtt, cserepedett. Amikor 7 éves lett, egyszer csak megjelent a király az udvaron. Na fiam, Sebestyén, de 7 éves volt, úgy nézett ki, mint a 21 éves legény. Figyelj ide, fiam, azt mondja.
adok én neked egy kardot. Ez a kard olyan, ha csak előveszed a tokjából, s azt parancsolod neki, hogy üssed, vágjad, kardocskám, csapd el a nyakát, akárkit, akármit, ami téged megtámad, ez a kard megvéd. Vedd fel ezt a köntöst, amit én adok reád, szépen menj el a szomszéd országba, a szomszéd királyhoz. Kérdezd meg tőle, hogy kell-e neki juhász, mert ott annyi juhász kell, mind ahány nap van az évben, mert van egy nagy hatalmas sárkány, ami garázdálkodik a környéken. Nos, a legény fogta magát, elbúcsúzott a szüleitől, tett a tarisznyába hamuba sült pogácsát, és elindult a szomszéd ország felé. Hát persze, hogy elbúcsúzott attól is. És elment a szomszéd királyhoz. Bemutatkozott, földig hajolt, mondta: felséges királyom, én a szomszéd királyságból jöttem, én úgy hallottam, hogy kegyelmed juhászt keres. Van-e szükség juhászra? Jaj, hogy ne volna, legény, hát mondd meg nekem, mi a neved. Sebestyén vagyok, felséges királyom. Na, Sebestyén, itten annyi juhász kell, ahány nap van az évben. Gyere szépen reggel, terelgesd ki a juhokat, de úgy vigyázz, hogy oda a híd mellé ne menj, mert ott nagy veszély van, ott a sárkány uralkodik. Vedd ezt a furuját, furujázz vele, ne se búsulj, terelgesd ki a juhokat. Reggel Sebestyén szépen kiterelgette a juhokat a furujával, pontosan oda ment a hídhoz, ahol mondták, hogy nem szabad oda menni neki. Hát a nagy híd alatt leült, früstükölt, úgy mondták régebben, früstükölt, amikor reggelizett. Hát ahogy eszik, egyszer csak hallja, dübörög a föld, a víz, remeg az egész hely. Kijön a vízből a 7 fejű sárkány. Hol jársz te, ahol még a madár se jár? Mit keresel te itt az én földemen? Úgy akarsz járni, mint a többi juhász? Megnézte Sebestyén, azt mondja: hát én nem félek én tőled, sárkány. Hát miért? Hát hogy járt a többi juhász? Na most meglátod mindjárt. Elrabollak juhaiddal együtt téged. Sebestyén azzal nem ijedett meg. Elővette a kardot, kirántotta, azt mondta: nosza kicsi kardocskám, üssed, vágjad, csapd el a nyakát. Hát a kard felment, a sárkánynak mind a 7 fejét egyből leütötte. Bocs. Azzal a sárkány visszaesett a Dunába, nagyot csobbant, többet nem volt sehol se. Sebestyén hazaterelgette este a juhokat. Csodálkozott a király, azt mondja: hűha, hát ezt nem akármilyen fából faragták ezt a legényt, ha ez hazajött a juhokkal. Na fiam, azt mondja, hónap reggel vigyed megint a juhokat, de úgy vigyázzod a híd alá, amúgy nem menj, mert az nagyon veszélyes terület. Megértettem, felséges királyom, megyek én a juhokkal, bízza csak rám őket. Másnap reggel megint kiterelgette a juhokat, furujázott, mentek szépen, s hát hol áll meg? Megint a hídhoz kerekedett. Leült nyugodtan, ott volt egy kicsi sziget, reggelizett, früstükölt megint. Hát egyszer még jobban, dübörög a hely, fortyog a víz a Dunába. Jól, nagyon erősen remeg az egész föld. Kijött a vízből a 9 fejű sárkány. Hol jársz te, ahol még a madár se jár? Úgy akarsz járni, mint a többi juhász. Hát miért, azt mondja Sebestyén? Hát inkább mondd el, a többi juhász hogy járt. Nem félek én tőled. Na, a sárkány neki fogott, hogy megijeszt is, elveszi Sebestyént, elrabolja őket. Elővette Sebestyén a kardot. Kihúzta a tokjából: nosza kicsi kardocskám, csapd el a nyakát. Eleresztette a kardot a sárkánynak, mind a 9 fejét egyből elütötte. Nagyot csobbant a víz, amikor visszapottyant. Hű, második nap is hazavitte. Hát nagyon csodálkozott a király. Hű, azt mondja, ez nem akármilyen legény, tehát ez már második nap is hazaterelte a juhokat, ez úgy lehet, ez kemény fából faragták. Na fiam, hónap kiderül, hogy mi a valóság. A sárkányoknak a királya, a 14 fejű sárkány, az lesz hónap az ellenfeled. Kiment reggel Sebestyén a juhokkal, nyugodtan megint. Leült ugyanoda arra a helyre, ő nyugodtan früstükölt. Hát egyszer csak úgy remeg a föld, még a kalapja is leesett a fejétől. Zörög a föld, remeg a bokor, fortyog a víz a Dunába, és kijött a vízből a 14 fejű sárkány. Na legény,
Mit keresel te itt az én földemen, ahol még a madár se jár? Na most úgy jársz, mint a többi juhász. Nem félek én tőled, sárkány, azt mondja Sebestyén. Az a sorsod lesz neked is, mint a többi sárkánynak. Elővette a kardot, mondja neked. Noszadek kardocskám, csapd el a nyakát. A kard elindult, a sárkánynak leütötte 13 fejét, és az egyik fejét behúzta. Elkezdett rímánkodni, jaj, sárkányölő Sebestyén, mert látom, immár te vagy az. Olyan szépen kérlek, ezt az egy fejemet hagyd meg, legalább éljek vele. Szolgálni fogok neked, nagy kincset mutatok én neked, hol van elrejtve. Engedd meg ezt az egy fejem, tartsam meg. Na, Sebestyén megfogta a kardot, azt mondja neki, na ide figyelj, mutasd meg nekem gyorsan azt a kincset, mert ha nem ütöm le az utolsó fejed is. Sárkány elkezdett nagy totyogva menni. Elvitte a híd alatt, volt egy nagy barlang. Hát, amikor bementek a barlangba, kiderült, egy egész másik világ volt. Ott volt az összes juhász, és az összes jó, amit valaha a sárkányok elraboltak. De volt ám palota, és volt ott királyság, és kincsek, és minden gyönyörű és szép. Azzal Sebestyén megfordult, pak egyet ütött, még leütötte a sárkánynak a fejét, a 14-et is. Azzal szépen hazaterelgette a juhokat. Na de nagyon megtetszett a királynak. Azt mondja a király, te legény, hát te ennyire nagyon kemény derék legény vagy. Én úgy látom, hogy jobb lenne, hogy a leányomat hezzád adjam. Te leszel az új király. Neked adom a leányomat, s a fele királyságomat. Azt mondja Sebestyén. Felséges királyom, én a lányt nagyon elfogadom, tetszik is nekem. De az az igazság, hogy nincs szükségem a kegyelmed királyságának felére. Hát nekem annál külön van. Hí, azt mondja a király, hát hogy lehet, hogy te jöttél hozzám juhásznak, s neked külön királyságod van? Nosza, mutasd meg nekem azt a királyságot. Azzal szépen gúnyába öltöztek, új ruhába, elmentek, és tartottak egy hatalmas nagy lakodalmat Sebestyénnek az új királyságába. Biza meglepődött a király, hogy annak több kincse van, mint neki. És az a híre járja, azóta is folyik a lakomázás a lakodalomba, ha a zenészek ki nem fáradtak, s a kaja el nem fogy. Jó. Mondjál még egy mesét, apa.